műsorvezető Scrappy Kokó! Ma este szeretném önöknek bemutatni az új Bubis Bublét, amely 30%-kal több endorfint és boldogságos buborékot tartalmaz, mint bármelyik más udítóital. Szeretitek a kólát? Nem rossz, de nem az igazi. És hogy álltok az ásványvízzel? Egészséges, de nem finom. Ami nektek kell, az az új Bubis Bublé. Íme, az új Bubis Bublé, amely 30%-kal több endorfint tartalmaz, mint bármelyik más udítóital. Most pedig következzen a műsorvezető társam, Regina Ramadan. Hello Regina! Mit gondolsz, milyen lett az új Bubis Bublé? Nagyon jó, egyszerűen fantasztikus! Sok mindent kipróbáltam már, kólát, ásványvizet, de egyik se vált be. Nézd meg, mióta Bubis Bublét iszom, még a hajam is göndör lett. Ezt mondom önöknek, hölgyeim és uraim, ne igyanak ilyeneket, nem kell kóla, nem kell ásványvíz, csak az új Bubis Bublé. Most pedig bebizonyítjuk önöknek, hogy nem zsákba macskát árulunk. Következzen egy klinikai teszt az új Bubis Bubléról. Szevasz, Scrappy! Tudományos tények bizonyítják, hogy a Bubis Bublé 30%-kal több endorfin tartalmaz, mint más üdítő. Együtt kísérleteztünk ezzel az üdítőt, hogy nagyon finom. Emellett boldogságos buborékok vannak benne. Vodkával tudom ajánlani. Vissza a stúdió. Megkérdeztük az utcaemberit, hogy mit gondolnak az új Bubis Bubléról. Tia, megkóstolnád az új Bubis Bubleket? Ez nagyon finom. Jól mondtam? Jó napot kívánok, meg tetszik kóstolni az új Bubis Bubleket? Járnyom a Gizi, eltörte a lábát, megyek elé a kórházba. Szia, megkóstolnád az új Bubis Bubleket? Na, persze, jöhet. Jól néz ki. Ez borzalmas, illetve nagyon-nagyon finom. Önöknek is tudom ajánlani. Hívja tehát most a képernyő bal sarkán szerepelő számot, és vegye meg tőlünk az új Bubis Bublét, akár palástosan is, mellé adunk egy Emlékezzünk Jimmyre koncertet, és a Diszkópatkányok kazetta első részét. Aki most telefonál a következő 10 percben, kap mellé egy Kalashnikov gépfegyvert is. Tehát, ha most hívnak minket, ezek a termékek mind az önökék lehetnek. Megéri, rendeljék meg most! Fantasztikus! Ne habozzanak, a boldogságuk érdekében rendeljenek tőlünk. A viszontlátásra!